Ebben a részben a Kör című filmmel fogunk foglalkozni, ami The Circle angolul és Emma Watson, illetve Tom Hanks főszereplésével készül. Ha csak a film poszterét vizsgáljuk meg, már akkor is nagyon sok mindent leszűrhetünk abból, hogy milyen jellegű szórakozásra számíthatunk. A film mottója egyébként annyit jelent magyarul, hogy a tudás az jó, de mindennek a tudása az még jobb. Maga a kör jele igazából nem is egy kör, ez az Ouroboros, amit láthatunk, és érdekes módon megfelel a C-nek, ugye a The Circle angolul a film címe, szóval ez egy C betű, de a C nagyszerűen utal az Ouroboros szimbólumra, amiről ha valaki nem tud, akkor azt ajánlom, hogy nézze meg az Ouroboros című videót, megtalálhatja az Infobubble csatornán, és abból kiderül minden, amit tudnia kell. Még egy másik dolog az, hogy egy labirintust is ábrázol a C betűn belül elhelyezkedő mintázat, de szerintem egy új lenyomathoz is hasonlít. A film maga egyébként erősen köthető ehhez, nem csak a labirintushoz, de az új lenyomathoz, illetve a biometrikus azonosításhoz. Szerintem ez egy nagyszerű választás és igen kreatív. Labirintus, amiben a főhős a film során belekeveredik, ugye ahogyan az események zajlanak, és aztán a végére sikerül kikeveredni úgy, hogy közben természetesen megmenti a világot. De hogyha az új lenyomatra gondolunk, akkor a biometrikus azonosítás egyértelműen kapcsolatba hozható az egész filmmel. Még egy villámgyors érdekességet a filmről az az, hogy az egyik producere a filmnek Image Nation Abu Dhabi volt, amely egy Egyesült Arab Emirátusokban, azon belül Abu Dhabiban működő filmprodukciós cég. És egyike a legnagyobb média, illetve szórakoztató cégeknek az arab nyelvű világban. Kapcsolatban áll a Discovery Channel-lel, helyi, illetve nemzetközi filmeket gyárt, dokumentumfilmeket és televíziós műsorokat. Célkitűzései között szerepel egy fenntartható film, illetve televíziós iparág kialakítása mind Abu Dhabiban, mind pedig az Egyesült Arab Emirátusokban. Érdekesnek találtam azt, hogy egy az Arab Emirátusokban működő filmcég Tom Hanks és Emma Watson főszereplésével egy ilyen nagyszabású filmet készít. Ráadásul a téma is érdekes, szóval azok, akik értik, hogy hogyan működik a világ, látják, hogy az egész világon minden ország együtt dolgozik annak érdekében, hogy kialakítsák azt a propagandát, illetve azt az elmeállapotot a lakosságban, ami szükséges az új világrend sikeréhez. Mindent egybevetve a film szórakoztató, de egynél többször nem éri meg végignézni. A főhős természetesen egy nő, ami szintén különös, hogyha azt figyelembe vesszük, hogy az Egyesült Arab Emirátusokban azért a nők szerepe egyáltalán nem olyan, amilyennek bemutatják itt Emma Watson-t. Azt hozzáteszem már most, hogyha valaki még nem látta, akkor azt gondolom nyilvánvaló mindenki számára, hogy ebből a néhány percből ki fog derülni az egész cselekménye a filmnek. Úgyhogy ha valaki végig szeretné izgulni a filmet, akkor inkább nézze meg előbb a filmet, és aztán térjen vissza ehhez a videóhoz. Most, hogy ezen túl vagyunk, akkor elárulom azt, hogy Emma Watson alakítja May Hollandot, aki egy elit egyetemen végzett, és karrier lehetőséget szeretne találni ugye az egyetem után, ez nem igazán sikerül neki. Végül az egyik barátnője segítségével a szürke hétköznapokból, amik egyébként különösen szürkék, és ez eddig fel sem tűnt, míg most másodjára el nem kezdtem ezt az egészet nézni. De egy viszonylag éles kontrasztot láthatunk a jelenlegi élete, illetve a jövőbeni életek között. Az, ami most történik, az ott minden szürke, és az egész egy unalmas, stresszel teli élet, ahonnan az egyetlen menekülés az a néhány óra kajakozás, amit ő megenged magának. Néhányszor egy héten. Nem szereti a munkáját, és kétségbe esetten próbál kikerülni ebből a helyzetből, ráadásul úgy, hogy a szülei küzdenek apja súlyos betegségével. Igazából egyetlen ember az, akivel valamilyen szinten közös hangot tud találni, és ez pedig az egyik volt iskolatársa, aki azt a fajta embert testesíti meg, akit nem érdekel a társadalom, hanem el van a saját kis dolgaival, autót szerel, barkácsolgat, és egyáltalán nincsen semmiféle ambíciója. Ennek a srácnak tökéletesen megfelelne May úgy, ahogy van, és kész lenne leélni az egész életét vele.
De nem a volt iskolatárs az egyetlen férfi, aki katasztrofális állapotban van, hanem ahogyan a propagandától megszokhattuk, már az összes többi az, beleértve az apját, aki tulajdonképpen egy roncs, és egymaga még enni sem tud. Ahogy mondtam az összes többi videóban, amikor erről van szó, a társadalom olyan változásokon megy keresztül, amire a legtöbb ember nincsen felkészülve, és a legtöbb ember nem érti azt. Fogalmuk sincs, hogy az, amit nap mint nap néznek a tévében, az egy programozásnak a része, és súlyos következményei lesznek az ő életükre nézve. Nem véletlen az, hogy nagyon nehéz lenne olyan filmet találni, ahol egy normális család van, de olyat, ahol normális férfiak játsszák a szerepeket, az szinte lehetetlen. A Kör egy nagyszerű példa erre. Nem csak hogy May legközelebbi hozzátartozói és ismerősei, teljes a roncsok, de még a filmben az úgynevezett fő ellenségei vagy a gonoszok is férfiak. És a nők azok, akik ezt az egészet próbálják összetartani és megmenteni a világot, meg a családot, meg egymást. Ennek az életformának, amit folytat May, a tökéletes ellentéte maga a Kör. Ez az a cég, ahol mindenki dolgozni szeretne. Nem véletlen az egyébként szerintem, hogy úgy néz ki, mint az Alcatraz. Egy sziget, és azon belül a nagy falak, azon belül van egy elkülönített város, ahol ezek az emberek élnek. A szokásos mai hippie cég benyomását kelti úgy, mint a Google, vagy az Amazon, vagy az összes többi, ahol az emberek az egész életüket leélhetik, és egy teljesen modern felfogásban dolgozhatnak. Gyakorlatilag a felnőttek úgy dolgozhatnak, mint a gyerekek lennének. Ezért olyan az emberek felfogása itt, amilyen. Hogy mondtam, a barátnője segítségével lehetőséget kap egy interjúra, és itt már egy egész más világ az, ami elénk tárul. Tele van élettel, pezsgés, színek, napfény, ez gyakorlatilag az ellentéte annak, amihez mély hozzá van szokva. Őt ez olyan csoda történt volna, és ez lenne az, amire mindig is vágyott volna mély. Interjú és minden más teljesen szokatlan, és egy egészen más világot mutat be, egy olyan világot, amiben ő úgy érzi, hogy mindig is vágyott. És az egyértelmű kézjelekre, meg mindenféle szimbólumokra nem akarok kitérni, mert ezek annyira egyértelműek, hogy szerintem már mindenki látja. Természetesen fölveszik és megkezdi a munkát Kör nevű cégnél, ami gyakorlatilag egy applikáció, ami nem is olyan soká ahhoz képest, amikor őt felvették. Egész világon meg fog indulni. Már is több mint 1 milliárd iratkozója van, úgy, hogy még nem is kezdődött el hivatalosan. Mondtam, a Kör úgy néz ki, mint egy mesevilág, csak felnőtteknek, Disneyland, férfiaknak és nőknek. A film menete azonban más, mint amit megszokhattunk a hasonló filmektől, ahol az ember megérkezik, jól érzi magát, és aztán végül kiderül, hogy valami turpisság van az egészben, és mégse jön be neki. Rok annyit, hogy itt pont az ellenkezője történik. A végére May igenis belejön a saját szerepébe, illetve abba a szerepbe, amit a Kör neki szánt, kellenére, hogy gyanakszik a kezdetekben. Betanítják és elmagyarázzák neki, hogy ő tulajdonképpen itt ügyfélszolgálatot teljesít. Cél az, hogy 100%-os megelégedettséggel távozzanak az ügyfelek, akik minden egyes fegetést értékelnek. Itt megtudja azt, hogy ezek az értékelések a legfontosabb dolog az egész része során. Ahogy mondtam, May először ezt gyanakvással fogadja, azonban később nagyon is belelendül ebbe az egészbe. Annyira, hogy gyakorlatilag a fő szereplővé válik nem csak a filmben, hanem az egész cégnek az életében. A vezetője Tom Hanks, és nagyszerűen megvan alkotva maga a karakter úgy, ahogyan a modern vállalat vezetőit elképzeljük most Steve Jobs után. Nyitván ismét csak azt, amit én már nagyon régóta mondok itt, hogy ezek az emberek, mint Steve Jobs, vagy Tesla, Musk, ezek fiktív karakterek, akik eljátszanak egy szerepet. Természetesen léteznek, azonban az a szerep, az a karakter, amit eljátszanak, az úgy van kitalálva, hogy az emberekre a lehető legnagyobb hatást gyakorolja. Ezt ebben a filmben nagyszerűen láthatjuk. És Tom Hanks pontosan úgy viselkedik, ahogyan azt megszokhattuk a néhai Steve Jobs-tól. Magával ragadja az egész céget, az egész világot, mindenkit, a lendülete és azok az ötletek, amelyekkel előáll, és itt az egész cég ilyenkor itt tapsolnak, kb. Úgy, mint a MLM rendszerben működő cégeknél. A cég találmánya mellesleg ezek az apró kamerák, amelyeket el lehet rejteni bárhol, olyanok, mint egy kicsi gömb. Az app felhasználói őket, ahova akarják, és onnantól kezdve azok a kamerák online működnek, aminek segítségével a rendszer megfigyeli a világot és a begyűjtött adatokat elemzi. Ezek azok a kis kamerák, különböző színben kaphatók, természetesen, mint egy apró szem, és bárhol el tudja helyezni őket a felhasználó. Onnantól kezdve pedig megszűnik a szférának mindenféle lehetősége. Mutatja szépen lassan, hogy milyen helyeken vannak kamerák, már ez ugye éppen egy felüljáró, de magánházak, uszodák, tengerpart,
Semmi sem kivétel. Csak egy egyszerű videókameráról van szó, hanem egy olyan szerkezetről, amely természetesen arcfelismerő, a biometrikus adatokat képes rögzíteni és elemezni, emellett az időjárást, a forgalmat, a légszennyezettséget, gyakorlatilag több milliárd kamerát kihelyeznek, és aztán minden adatot ebből a központnak visszahoznak. Összegyűjtik és elemzik. Egész szerinte biztonságos, és aztán kikutatható bárki számára, akit ez érdekel. Az emberek gyakorlatilag az agymosott birkákat reprezentálják a társadalomban, akik parancsszóra elismétlik a cég szlogenjét, ami annyit tesz angolul, hogy sharing is caring. Nem hangzik ilyen jól, de annyit tesz körülbelül, hogy a megosztás az törődés. Úgy, mintha megosztják az információt, hogy a Facebook dolgokat megosztják, és ez törődés. Mondja, hogy mostantól nem kell valakinek felvennie kamerára azt, ami az utcán történik, hiszen ezen a képen például az 44 kamerájuk van, amit egyáltalán nem is lehet látni. Szóval eljutatták a világot onnan, a magánélet még jelentett valamit, ahol most vagyunk, hogy egyetlen utcában több ezer kamera lesz. Pedig megfigyelnek, majd mindenféle adatokat összegyűjtenek és elemzi a cég. Szóval egy nap alatt meg lehetett csinálni ezt az egész műveletet, hogy ezt a 144 kamerát felszereljék ide, és mivel különböző színűek, ezért észre sem lehet venni. Azt mondja, hogy mostantól az egész világ figyel. Nagyon ostoba, amit mond egyébként szerintem, de megértem azt is, hogy a mai népnek ez fog feltűnni, de azt mondja, hogy azért, mert ennyi kamera van, mindenkit megfigyelnek, így a zsarnokok és a diktátorok nem fognak tudni elbújni. Ez a ostobaság. Ők sea change-nek nevezték el. Egy angol szójáték egyébként úgy, mint látni és változás, vagy változni. És módon, ha már a szimbólumoknál tartunk, akkor ez itt az élet virágának egy verziója. Mondtam, ez egy Disneyland felnőtteknek, itt az ember 24 órában itt lehet, dolgozik, utána együtt van az emberekkel, társadalmi életet él. Ez is az egyik probléma egyébként, amit eznek mélynek, hogy kellene hazarohangálni mindig a családjához, hanem inkább itt lehetne ezekkel az emberekkel. Akit érdekel a jövő, amit elképzelnek számunkra, ugye May lenyelt tenzort az imént, és akkor a karján található egy óra, a kettő összekapcsolódik, és mindenféle életjeleket küld a számítógépnek, amit aztán a felhőben tárolnak, veznek és megosztják mindenkivel, aki az appen elkezdik fiókkal. Látható ezen a képen. Google egyébként néhány éve mutatta be a technológiát, melynek során lenyel az alany székelőt, és az aztán az egész testet biometrikus azonosító rendszerré alakítja át. Ez a valóság, amit látunk, csak egy film. Ez a haver, ennek még a szeme se áll jól. Természetesen, ahogy mondtam, ő másik úgynevezett gonosz a filmben, szóval a férfiak azok vagy gonoszak, vagy teljes idióták, roncsok. Egy érdekes rész, amikor a kongresszusi képviselőnő bejelenti azt, hogy mostantól minden e-mail, minden telefonbeszélgetés és meeting érhető lesz az egész világ számára, amin ő részt vesz. May megtudja azt, hogy a körnek vannak különböző részlegei, és ez a hölgy, ez egyébként a biometrikus részlegen dolgozik, ahol a mostani projekt az, hogy egy a csontozatba építhető mikrochippet fejlesztenek ki gyerekek részére, amivel a gyerekeknek minden mozdulata követhető lesz, és amennyiben nem azon a helyen tartózkodnak, ahol kellene, hogy legyenek, akkor vészjelzést ad le a rendszer, és akkor így könnyebben megtalálható a gyermek. És ezzel 99%-kal lehet csökkenteni azonnal a gyermekrablás, illetve a gyermekgyilkosságoknak a száma. Ez az a pillanat, amikor kiderül May számára, hogy a terv az, hogy a kamerák segítségével mindent és mindenkinek minden tevékenységét, beleértve az egész életét, a rendszer rögzíteni fog, elemzi azt, eltárolja és befolyásolja az egész világnak az életét. May olyannyira megváltozott, hogy amikor találkozik az iskoláskori barátjával, akkor már alig tud elszakadni a telefonjától. Érdekes az, hogy mint mindig az igazságot egy idióta képvisel, egy kívülálló, az, aki őrültnek tűnik. A filmben legalábbis mindenképpen, de a valóságban is. Az igazság mindig olyan helyről jön, akiknek nem hihetünk. Ezúttal a barátja az, aki megpróbálja felnyitni a szemét és megláttatni vele azt, hogy az a világ, amit ő megpróbál kialakítani, az teljesen abszurd. Az állandó megfigyelés, a magánszféra eltűnése, és az, hogy az élet áttevődik egy virtuális világba. Ezek után May elmegy egy ilyen szokásos kajaktúrára, ahol majdnem elüti egy hajó, de mivel még azon a bóján is volt egy ilyen kamera, amit útközben elhagyott, ezért látták, hogy ott van, és így meg tudott menekülni.
Ezt kihasználván a kör vezetése egyből lecsapnak mélyre, és megpróbálják azt a gondolatmenetet, hogy titkok nélkül igazán lehetséges lesz az, hogy az emberiség realizálja azt a potenciált, ami benne van. Mindazt a lehetőséget, ami az emberekben van, egy titkok nélküli világban lehet majd valójában és teljes mértékben kihozni. És felmerül a kérdés, ugye, amit feltesznek neki, miután ugye ellopta ezt a kajakot, mert általában ő behatol, elveszi a kajakot, kölcsönveszi a tulajdonos tudta nélkül, elmegy kajakozni, és visszaviszi azt aztán, amikor befejezte. Nyilvánvalóan ez most kiderült, és a kérdés, amit feltesznek neki az, hogy mit gondolsz, jobban viselkedsz akkor, amikor tudod, hogy figyelnek, vagy amikor nem? A válasz pedig természetesen az, hogy jobban viselkedik, amikor tudja, hogy figyelik. És előállnak egy új szlogennel, ami annyit tesz, hogy a titkok hazugságok. Láthatjuk a saját szemünk előtt, hogy mi az a világ, amire felkészítenek minket, és mi az, amit a rendszer akar. Nem lesznek titkok, nem lesz magánszféra, nem lesz semmiféle sötét sarok, ahova az ember el tud majd bújni. A rendszer mindenkit, mindenhol látni fog, elemzi minden egyes mozdulatát, értékeli azt, és meghozza a megfelelő döntést. Ez egy olyan új világ, ahol a titkok hazugságok. És a titkok, mint hazugságok, a bűnt lehetővé teszik. És még egy érdekességet megemlítenék. Arról beszél, hogy amikor nem látnak minket, és amikor nem vagyunk felelősségre vonhatók, akkor rosszabbul viselkedünk. Itt láthatja mindenki, azok legalábbis, akik értik, hogy mi az, ahogyan a valóság működik, és az a pálya, amin vagyunk, hogy ez a gondolat is visszavisz minket a Teremtőhöz. Hiszen azok az emberek, akik hisznek a Teremtőben, és az ő útját járják, azok úgy viselkednek kamera nélkül, vagy kamerával, tudván, hogy az ő szeme ott van mindig az egész világon. Mindent lát, és mindenre emlékezni fog, mindent elemez, és a végén ott fogunk állni mind ő előtte. Nekünk nincs szükségünk egy kamerarendszerre, meg egy számítógépre, meg akárkire, hogy ellenőrizze, hogy hogyan élünk. De a világnak van. May ezen a ponton elvállalja azt, amit a kongresszusi képviselőnő, hogy az ő egész életét minden pillanatban egy kamera, legalább egy, amit ő visel magán, de egyébként számos kamera, rögzíti, és bárki számára elérhető lesz. Úgyhogy ettől a pillanattól kezdve kamerák kísérik az egész életét. Mindössze 3 hét alatt több mint 2,5 millió követőt szerez, akik állandóan figyelik azt, hogy mit is csinál ő naphossza. Reggeltől estig folyamatosan állandó megfigyelés alatt. Ennek az eredménye az lesz, hogy kap 3 percet, hogy elvonuljon a mosdóba, amíg beszélhet a barátnőjével, ugyanis ez az a 3 perc, amíg a kamera kikapcsol, hogy legalább a mosdóba ne vegye föl, de egyébként az egész élete nyilvános marad. Megígértem, hogy nem fog foglalkozni már a szimbólumokkal, de az mindenki számára egyértelmű kell legyen, hogy a vörös ruhás nő az egy utalás jelenések könyvére. Ezen kívül ő az egyetlen, aki bármiféle színes ruhát is visel. Mindenki drap, fekete vagy fehér vagy szürke ruhában van, May az egyetlen, aki piros ruhát visel. És véletlenül ő az, aki előáll azzal az ötlettel, hogy mivel azok az emberek, akik a körhöz regisztrálnak, úgy is megadnak mindenféle adatokat, és a szavazóképes lakosság 83%-a már rendelkezik fiókkal, ami 241,5 millió ember, az ő céljuk pedig 100%-os lefedettség, azaz ők azt akarják, hogy mindenki rajta legyen ezen az applikáción, miért ne tennék kötelezővé azt, hogy mindenkinek legyen egy fiókja a körnél, és csak így lehet majd szavazni. Minden államban így is van már kongresszus képviselő, aki támogatja őket, láthattuk azt korábban. A következő lépés pedig az, hogy a kört 100%-osan kötelezővé teszik, és ez lesz az, amin keresztül az állampolgárok gyakorlatilag intézni fogják majd az ügyes-bajos dolgaikat. Minek is lenne annyi felhasználó neve mindenkinek, fiókja, jelszava, mikor itt van egy egységes rendszer, kötelezővé kellene tenni mindenkinek, és ezen keresztül intézni az egész világ az életét.
Az összes szolgáltatás elérhető lenne egy applikáció segítségével, amelynek az egész világ tagja lenne, és mindenki részt venne benne. Kötelező jelleggel. Az államnak már nem kell kiépíteni ezt a rendszert, hiszen itt van. Így a magán és az állami szféra egybe kapcsolódik. Úgy, ahogyan az van a mi életünkben is. A Facebook, a Google, az Instagram, meg ezek a különböző applikációk mind egyébként az állam különböző projektjei. Annak ellenére, hogy a legtöbb ember azt gondolja, hogy valami géniusz egy garázsban, meg az utcasarkon, meg a hálószobájában ezt felépítette. Pontosan így működik a világ, ahogy ő azt bemutatta. És amifelé haladunk, az szerintük az igazi demokrácia. A vörösruhás nőtől. És hogy is lehet ez igazi demokrácia először az emberiség történelmében, azt nem tudom, de amiről ő beszél az az, hogy egyetlen gombnyomásra az egész világot mozgósítani lehetne, hiszen mindenki része lenne ennek az egésznek, mindenkit látnának, nyomon követnének, elemeznének, ellenőriznének, és akkor és abban kérnék a véleményét, amikor csak akarják. Mindez beépítve az ember csontozatába, csecsemőkorától fogva. Kicsivel később May bejelenti azt, hogy eddig 22 ország csatlakozott a körhöz, és kötelezővé tették az országok a szavazást, és mindenkinek részt kellett vennie, valamint rendelkeznie kell egy kör fiókkal. Sőt, kitalálták a következő lépést, ez az úgynevezett soul search, ami lélekkutatást jelent. A rendszer, a kamerák, illetve a biometrikus azonosítás segítségével bárhol bárkit meg tudnak találni, és azt, aki nem működik együtt a rendszerrel, felderítik és meg tudják tenni a megfelelő lépéseket. A példa, amin keresztül bemutatják ezt, illetve demonstrálják a rendszer hatékonyságát, az, hogy véletlenszerűen kiválasztanak egy szökevényt, és azt a kamerák, illetve az emberek segítségével felderítik 10 perc alatt. Ez a 44 éves Fiona Highbridge. Ezek a számok pedig a résztvevők ebben a soul searchben, vagy lélekkutatásban. Nagyjából 2 milliárd ember világszerte, és 15 millió, körülbelül 15 millió ember Nagy-Britanniában, illetve hát az Egyesült Királyságban. Mind az emberek, mind pedig a kamerák keresik, ugye a kamerák az arcfelismerő szoftver segítségével, az emberek meg csak úgy megnézik a képet, és akkor azok alapján megpróbálják azonosítani ezt a nőt. Ezután néhány perccel később Fiona egyik munkatársa azonosítja őt a munkahelyén, itt egyértelművé is válik, hogy ő az, akit keresnek, és a rendőrség elfogja, mint egy 10 perc alatt, onnantól kezdve, hogy megkezdték a keresést. A következő próba azonban nem sül el olyan jól, és megpróbálják megtalálni az iskoláskori barátját, néhányan kamerával meg is találják azon a helyen, ahol ő él, ugye a világtól elzárva, autókkal, drónokkal, motorokkal üldözőbe veszik, mivel ugye megszakította a kapcsolatot May-el, de láthatjuk, hogy még az autójában is kamera van. Ez egy olyan világ, ahol az ember nem fog tudni elrejtőzni. Az emberek pedig örjöngve nézik ezt a műsort. A vége pedig az, hogy elveszti a srác az irányítást az autó felett, és a szakadékba zuhan a hídról. Végül is túlteszi magát rajta hamar May, és valóban a vörösruhás nő lesz az emberiség megmentője, ugyanis rávezetik arra, hogy mindenféle sötét üzletek zajlanak a háttérben, amiben a két vezetője a cégnek részt vesz, és egy kis furfang segítségével a cég összes adatát, e-mailjeit, telefonbeszélgetését és mindent nyilvánosságra hoz. Elmondja a tömegnek azt, hogy amennyiben a cég azt szeretné, hogy mindenkinek az élete nyilvánosságra kerüljön, és eltűnjön a magánszféra, akkor ezt a cég vezetőink kell, hogy kezdjék. És ugye ebből elég nehéz lenne kimászni ott a színpadon ezeknek az embereknek, elhitetvén a nézővel azt, hogy ebben a szép új világban majd valóban mindenki egyenlő lesz, és kivétel nélkül mindenkinek az élete egy nyilvános színházi előadássá válik. Magánszféra az csak egy átmeneti időszak volt az emberiség történelmében, és egy új korszak kezdődik. És a régi helyén egy új világot építünk. Mellesleg ez egy referencia, amit láthatok a képen az ezernyi fénypontra. A Kör című filmet lehetetlen úgy értékelni, mint egy mozi előadást, vagy a szórakoztatóipar egyik termékét. A Kör nem más, mint egy propagandafilm.
az elejétől a végéig minden egyes szó, minden egyes jelenet a valóságot, illetve a közeljövőt mutatja be. Ez programozás, szórakozásnak álcázva. Úgyhogy az Illuminati skálán egyértelműen 100%-ot kell, hogy kapjon. Remélem, hogy hasznosnak találtátok a videót, mindenkinek a legjobbakat, halleluja és shalom!